Sziasztok, ez itt az egypercesek szakítás esetére. Ma a segítőkről lesz szó. Miért van szükség segítőkre? Azért van szükség segítőkre, mert egy ilyen helyzetben, mint például a szakítás, nagyon könnyen benne ragadhatunk gödrökben. Ez hónapokkal is meghosszabbíthatja, rosszabb esetben évekkel is a szenvedéssel teli időszakot. Ez bármilyen segítő lehet, coach, pszichológus, kineziológus, akár családállító. A lényeg, hogy valaki, aki kívülálló, tehát nem egy jó barát, nem egy családtag. A kívülállók általában jobban rálátnak az ilyen helyzetekre, objektívebben látják azokat az elakadásokat, amikben te megrekedtél, és gyorsabban ki tudnak húzni téged a bajból. Ha tetszett, lájkold a videót, kövesd ezt a YouTube csatornát, ne felejtsd el a Facebook csoportot az új életszakítás után, és legközelebb találkozunk. Ja, és ne felejtsd el, egyszer ennek is vége lesz. Hello!